Sziasztok! Jó reggelt! Körülnézünk, hogy mi a mai termés. A router termőbokrok alatt nincsen semmi, a switch termőbokrok alatt nincsen semmi, a mini PC termőbokor alatt mintha mára érett volna egy mini PC. Nézzük meg! Ó! Valóban így van. Egy Beelink mini PC termett már ez a bokor. Na nézzük meg közelebbről. Na nézzük, mit termett a bokor. Ha nem olvasnánk el a Beelink feliratot, akkor is, ha a képet nézzük, rájönnénk, hogy ez egy Beelink mini PC. A formavilág az gyakorlatilag árulkodó, van egy ilyen egységes megjelenése a Beelink eszközöknek, bár mindegyik más, de rá lehet ismerni. Tehát igazándiból, aki már látott egy Beelink eszközt, az jó eséllyel megismeri a többit is, ami szerintem előny, hogyha egy márka fölismerhető. Most a Beelinknek ez a konkrét eszköz, ami hozzám jött tesztelésre, ez kimondottan irodai célú felhasználása a célközönség ennek az eszköznek. Úgyhogy emiatt senki ne is számítson arra, hogy ez valami hú de gamer PC, de arra sem, hogy ez valami nagyon kókatag szerkezet. Ezt egy ilyen erős irodai munkállomásnak célozza be a Beelink. Többfajta processzorral, többfajta memória kiszerelésben, háttértár kiszerelésben elérhető ez az eszköz. Hát ami hozzám érkezett, az konkrétan a 1235U processzorral szerelt eszköz, és én kértem, hogy egy picikét toljuk meg ezt a maximum memóriára, ami 32 giga, mert majd miután végignéztük azokat a felhasználásokat, amire szánta a gyártó, én azért majd szeretném kipróbálni olyasmire is, amire nem szánta a gyártó. Na egy picikét csattogjunk fel a weboldalra, mielőtt kibontanánk a dobozt, és nézzük meg, hogy mi a gyártó elképzelése erről a mini PC-ről. Íme, ahogy mondtam, tulajdonképpen ezekkel a processzorokkal elérhető, tehát akár még egy i7-et is bele lehet dugni. Jelenleg a mi változatunkban ez a processzor van benne, illetve háttértár és memória kiszerelésekből ez az elérhető dolog. Én azt gondolom, hogy ha ténylegesen csak irodai célra akarjuk használni a gépet, akkor bőségesen elég egy 16 gigás memóriával felszerelt eszköz, és hát attól függ, mekkora adatmennyiséggel dolgozunk, szerintem 500 giga egy átlagos irodai használatnál akár elég is lehet. Különösen akkor a szerverre dolgozunk abban az irodában, akkor pedig aztán pláne. Kicsit lejjebb görgetve jönnek az ilyen kis grafikus promóanyagok. Itt is látható, hogy milyen processzorokkal van ez szerelve. Minket inkább majd itt a specifikációk fognak érdekelni, illetve hát azok a fő pontok, amiket a gyártó kiemelt, hogy szerinte ezek a fontos pontjai ennek az eszköznek. Ilyen például, hogy egy új hűtési rendszer dolgoztak ki, és hát elmondták, 32 decibeles zaj a legnagyobb, amit ez az eszköz kibocsájtott magából, hát még meg fogjuk nézni. Ugye a mini PC-ket szokta időnként az a vád érni, hogy hangosan pörögnek. Volt nálam többfajta mini PC, volt ami valóban hangos volt ami azért nem. Kíváncsi leszek, hogy ezekhez képest, vagy azokhoz képest ez majd mennyivel lesz csendesebb. Ami másik ilyen selling pontja ennek az eszköznek, hogy egy beépített tápja van, emellett is szólhatnak pro és kontra érvek. Volt már ilyen mini PC, amiben én azt gondolom, hogy egyébként jó, hogy benne volt, és hát volt olyan, aki azt mondta, hogy nem jó, hogy benne van. Hát ugye javítani kell, akkor kellemetlen, az valóban, de sok egyéb haszna van annak, ha benne van, nem rugdosunk mindenféle adaptereket a földön, bedugjuk, van egy darab tápvezetékünk, egy darab monitorvezetékünk, és hogyha vezeték ki egeret és billentyűzetet használtunk, akkor összesen ennyi a kábelezés a gép körül, ami egy irodában hasznos dolog, illetve ha a vezetékes hálót használunk, akkor pedig ugye még az RJ45-ös. Na most, bár ez irodai gép, úgyhogy nincsen szükség hatalmas sebességre, de tudjátok jó, hogy én most már jó pár éve mindig fájlalom, hogyha gigabites csatlakozót látok egy gépen. Ezen sajnos gigás csatlakozók vannak, nem két és felesek, úgyhogy ez nekem személy szerint fáj. Ugyanakkor arra, hogy most Office dokumentumokat mentegessünk, arra tulajdonképpen a gigabites kapcsolat még mindig elégséges.
Szóval itt láthatók így összegyűjtve, amiket ők szempontnak tartanak. Viszont ugye Wi-Fi 6-ot tud, tehát tulajdonképpen a Wi-Fi-n is értelmes sebességű kommunikációra lehet képes az eszköz. És ez a bizonyos MSC 2.0, amit hát hűtési rendszerként mondanak, így ránézünk erre a képre, ez egy ilyen klasszikus alagút hatást próbálják kiemelni. Kicsit el van tartva az alja, hogy látjuk két ilyen kis távtartóval a lába, hogy bemenjen alul a hideg levegő, és fönt távozik a meleg levegő. Feltétlenül erre van rásegítve a ventilátorra a dolog. Itt van Super Quiet, íme, tehát hogy ez ennek a célja, és hát azt mondják, hogy éjszaka 29 decibeles zajszint van, és egy átlagos irodában 45 decibel. Nem tudom, én a fűnyíró 92 decibeléhez, meg 110-hez vagyok szokva, úgyhogy valószínűleg ezzel nem lesznek problémák, és hát elérkeztünk a csatlakozókhoz. Láthatóan van egy USB 3-as, USB 2-es csatlakozó, HDMI csatlakozók, az RJ45-ös csatlakozók, alsó túloldalt is van USB 3-as csatlakozó, illetve jack. Úgyhogy én azt gondolom, hogy csatlakozókból bőségesen el vagyunk látva, ideje lesz végre kibontani az eszközt, és ha megnézzük, ugye itt is fel vannak sorolva a processzorok, ugye ez a miénk, ez a 1235U, és hát nem voltam rest, fölcsattogtam az Intel oldalára, hogy megnézzük ezt a 1235U-t, tulajdonképpen ugye ez egy mobil célra kitalált processzor, és 10 magja van, amiből 2 darab performancia mag és 8 darab csökkentett fogyasztású mag, és hát 12 darab szálat kezel egyszerre, és hát ugye a maximális teljesítmény felvétel ennek ugye az 55 watt, egyébként 15 és 12 watt körüli minimális fogyasztásokkal számolhatunk. Tud DDR4 és DDR5-ös memóriát, ebben DDR4-es memória van, és ugye Intel Iris Xe grafikus gyorsító van benne, amivel meg itt nem fogod a legjobb játékokat játszani a legnagyobb felbontáson, de arra, mire szánták, irodai cél, filmnézés, böngészés, ilyesmi, az bőségesen ki fogja szolgálni. Két lejjebb görgetünk, ami nekem majd a titkos tervemhez kell, ugye a virtualizációs technológiák azok ugye támogatva vannak, itt látható, hogyha ki tudnám őket jól jelölni, íme, illetve ha irodai célú felhasználást nézzünk, akkor még esetleg érdekes lehet ugye az Intel V Pro. Ha neked nem mond semmit az Intel V Pro, akkor keres rá, és megtudod, hogy miért mondtam. Bontsuk ki végre ezt a dobozt, és nézzünk bele, mert már nagyon sokat beszéltünk arról, hogy mi van ebben a dobozban, de még nem láttuk. Eljött végre a csomagolás megbecsstelenítésének ideje, úgyhogy én az erre a célra szolgáló kincstári ollóval ezt megnyitom. Íme kapunk egy ilyen kis kedves feliratot. Thank you for your choice. És kis smiley. Ez szerintem igazán kedves. És bontsuk ki, nézzük meg, mit találunk benne. Maga a készülék. Egy kis user guide, amiben többek között hát nem csak a csatlakozást találjuk meg, hanem azt is megtaláljuk, hogy hogyan kell ebben például a memóriát bővíteni. Tehát le van írva az is, hogyha valaki memória bővítésre szánná a fejét, akkor mit tegyen, hogyan kösse össze, és ezt különböző nyelveken, tehát nagyjából ennyit fed le a dolog. Kaptunk egy ilyen kis hello táblát, oké, találunk benne egy európai tápkábelt, így, nézzük meg, ez milyen hosszú, ez szerintem 1,5 méter hosszúságú tápkábel, így, és találunk benne egy HDMI kábelt, ami szerintem így ránézésre 1 méteres lesz, így van, ez kb. 1 méter hosszúságú kábel, bontsuk ki, jó, ide van ragasztva, nem bízták a véletlenre, lacs, na, már itt látunk egy szép kis EQ feliratot az aljában, és ahogy itt sejthető volt, 2 kis dombocska, ilyen érdekes tapintású anyagból, mint hogyha ilyen gumiszerű lenne. Ez nem kemény műanyag az alján, ez, hát nem tudom.
nehéz meghatározni. Bele próbálom éjeszteni a körmömet, ez valami gumiszerű anyag, ami ugye a rezgés csillapításnak egyébként jót tesz. Maga a ház az teljes egészében műanyagnak tűnik. A tetején ugye ott a kis bílinkjel, és ugye hátul fújja ki a meleg levegőt, és itt vannak azok a bizonyos csatlakozók, amiket ugye megnéztünk már a képeken is. Egy egyszerű kis szürke ház, ténylegesen látható, hogy itt egy irodai célú felhasználás a cél, úgyhogy nem ment ilyen csicsa irányában el a dizájn. Tudjátok, mindig belenézünk ezekbe az eszközökbe, hogy mégis mit látunk benne. Én szerintem ez alatt a 4 kis gumidugó alatt fogunk találni 4 csavart, úgyhogy most ezeket a kis gumidugókat innen megpróbálom kifeszegetni. Szóval 4 darab fekete csillagcsavart, kereszthornyú csavart találunk benne, úgyhogy durrantsunk egy csavarhúzót és nézzük meg. És ugye ez a fülecske való arra, hogy ennél fogva leemeljük a tetejét, és belelátunk a belsejébe, hát ez nagyon cuki ez a táp. Megzaválom ezt a tápot itt. Szóval itt találjuk a memóriákat. Szóval közelebbről így néz ki a technika. Ezek itt szépen meg vannak csinálva, mindegyik csatlakozónak az árnyékolása szépen. A felirat elég picike, de szerintem valami K-betűvel kezdődő típusszám van ezeken a memóriákon. Úgyhogy elképzelhető, hogy ezek Kingston memóriák, és hát tényleg egyébként egy ilyen kis, nagyon kis rendben lévőnek tűnik a belseje. Nézzük kicsit meg jobban. Szerintem ezt a csavart, meg ezt mindenképpen le kell csavarjuk, de még valószínűleg a másikat is, ahhoz, hogy hozzáférjünk az SSD-hez, de mindjárt kiderül, hogy jól gondoltam-e. Kezdésnek nézzük meg ezt a 2 csavart, de még elkezdett, hogy azt is le kell szedni hozzá. Oké. És mindjárt meglátjuk, hogy ez elég a boldogsághoz. Így van, ez már elégnek látszik ahhoz, hogy itt hozzáférjünk az SSD-nkhez, és innen ki tudjuk venni. PCI Express 4, talán x4-esek az M2-es foglalatok, és itt látható ugye maga az SSD, és ugye ez egy dupla hűtőborda, és itt jön a madzag, mert feltehetően, ha csak ezt a fenti 2 csavart veszem le, akkor levehető lesz a borda teteje, tehát igazániból, hogy hát a jelenleg rendszerben installált SSD-t nem akarod piszkálni, hanem csak bővíteni szeretnéd egy másik M2-essel, akkor több mint valószínű, hogy elég ezt a felső 2-t leszedni. Én azt tippelem, és azzal leborítható róla ez, és itt férsz hozzá a másik foglalathoz. Íme, tehát itt tudod bővíteni. Tehát igazániból, hogyha nem szeretnéd őt piszkálni, egyébként itt kapott ilyen hűtőragacsot is, ha őt nem szeretnéd piszkálni a gyári, csak bővíteni szeretnéd, akkor tulajdonképpen elég ezt a fenti 2 csavart lecsavarni, és ide be tudod pattintani a másik SSD-t, és itt pedig rámegy a másik szintén egy ragaccsal. Tehát igazániból maga a bővítéshez 2 csavart kell csak lecsavarni, illetve bocsánat, 3-at, ez a harmadik, amit le kell csavarni. Ennyire szétbontani csak akkor kell, hogyha hozzá akarsz férni a másikhoz is, ami benne van. Ott látható ugye a Wi-Fi csatlakozó, tehát Wi-Fi kártya, Wi-Fi adapter. Nagyon szépen van megcsinálva egyébként, azt kell, hogy mondjam, a nyák. Nekem tetszik. Megnézzük, egyébként itt is külön nyákot kapott ugye a bekapcsolónkon, illetve az itteni USB-C, tehát itt egy rendes külön nyákon van, nem csak ide van lógatva, illetve nem csak az alaplapról van ide rakva. Úgyhogy igazándiból én azt kell mondjam, hogy ez szépen van összerakva. Szépen van összerakva. Eleve az, hogy van ekkora hűtőbordánk az SSD-nek, szerintem ez is dicséretes. Úgyhogy én ezt ennél jobban nem is bombázom széjjel, mert ugye akkor ki kéne még csavarni ezeket a csavarokat is, kivenni ezt a nyákot, és utána lehetne a 4 nagy csavarra, de itt még ugye egy távtartónk is van, kiszedni magát az alaplapot a helyéből, én úgy látom. Úgyhogy szerintem én ezt ennél jobban nem bombázom széjjel. Az
Ebből is látszódik, amit itt eddig szétszettünk, hogy maga az összeszerelés az tényleg igényes, és jóféle anyag használat találunk itt szemben. Bent vagyunk a BIOS-ban, ami jó hír, hogy a build date az gyakorlatilag egy friss, 2025 harmadik havi, és hát nagyjából azt a processzort találjuk benne, és annyi memóriát, amennyit itt vártunk. A másik jó hír, mivel én már átfutottam ezt, hogy gyakorlatilag mindent is be lehet állítani, tehát tengernyi konfigurációs lehetőségünk van, ami ugye ebből nekem személy szerint a legfontosabb, bár az irodai munkához ez konkrétan nem kell. Ugye a virtualizáció támogatása bekapcsolható, és még ez máshol is, a chipsetben is. Láttam itt VTD, így van, tehát virtualizációhoz támogatott, illetve a grafikus konfigurációnál felhívom mindenki figyelmét arra, hogy még egyébként az itt látható értékeken túl, nem itt, hanem itt ugye lehet húzni a dolgot. 32 GB RAM-unk van, tehát tulajdonképpen tetszőlegesen föltehetjük valamiből gazdálkodni. Nagyon én más nem is akarok ezen most állítani ezen a gépen, mert azt gondolom, hogy ez elég a boldogsághoz. És ha belépünk ide az NVMe konfigurációba, akkor ez a típusszám, ez egy Crucial 1 TB-os SSD, egy P3 Plus SSD-nek a típusszáma, úgyhogy már ezt is tudjuk, hogy Crucial SSD van benne, és aki esetleg szeretne tuningolgatni, bár nem egy tipikus irodai célú felhasználás, hát azért tulajdonképpen nekiállhat ezt a dolgot még kedvére tuningolgatni, és pöckölgetni, hogy mit tud belőle kihozni, úgyhogy tényleg rengeteg beállítási lehetőség van a setupban, de én azt gondolom, ugorjunk tovább, mégiscsak egy irodai gépről beszélünk. És ideális esetben el fog indulni a Windows 11-ünk. Egy Windows 11 Pro-t találunk a gépen, és mindjárt továbbiakban a gépen magán fogom futtatni az OBS-t, úgyhogy mindjárt egy monitor felvétellel találkozunk. Csak láthattok egy bútot, hogy zajlik. Megjelenik a szokásos jel, és aztán maga a gép pedig elindul. Szóval, ha megnézzük az operációs rendszer névjegyét, akkor egy Win 11 Pro-t kapunk, ugye 24H2 jelen pillanatban, és itt is láthatjuk ugyanazokat az adatokat az operációs rendszerből kiszedve, amiket eddig is láttunk, processzor, memória és hasonló adatok kapcsán. Én igyekeztem ezen mindent fölfrissíteni, úgyhogy nagyjából napra kész leszámítva ezt az utolsó Windows frissítés, de nagyjából annak jelenlegi föltelepítés az csak a Windows újratelepítése árán ment volna, úgyhogy valamit megint eltoztak Redmondban, ezúton is csokoltatjuk őket. Ettől függetlenül a gép működik, úgyhogy nézzük meg, hogy mire jutottunk. Ahogy mondtam, ez egy irodai célra megálmodott gép, úgyhogy ennek megfelelően fogjuk tesztelni. Természetesen ez nem jelenti azt, hogy nem fogjuk lefuttatni például a szokásos diszk sebességtesztünket, meg is futtatjuk, és megnézzük, hogy mit tudunk kirántani ebből a M2-es NVMe diszkből. Hát azért ilyen 5000 MB per szekundumot azt úgy elvárunk tőle, majd meglátjuk, hogy mire jutunk. Nézzük, ott is van 5169 MB per szekundum. Indulunk, kivárjuk a végét, visszatérek. Nagyon halk zúgást hallani, de azt is, hát azért, mert most itt tényleg körülöttem csönd van, és itt vagyok egy ilyen távolságra a géptől, hallgassátok. Ilyen az, amikor odahajolok hozzá, de majd még visszatérünk a hangra. Egy biztos látod, hogy ezek a sebességértékek rendben lesznek, irodai célból talán az egyik legfontosabb a háttértár sebessége, ahhoz, hogy egy jó közepes processzorunk legyen, ahhoz egy jó gyors háttértára tudjuk ugye nyitogatni meg a dokumentumainkat, keselgetni a böngésző, ilyesmi. Ez teljesen jó értékek lesznek. Ha valaki sok böngészőlapot akar nyitni, akkor viszont ugye a memóriára is figyelni kell, tehát én eléggé akkurátusan bezárom a megnyitott böngészőlapokat, de tudom, hogy van, aki szeret ilyen 20-30-50-100 megnyitott böngészőlappal is menni, hát ott akkor azért a 32 gigás változatot válassza, azt javaslom neki. Na jó, mindjárt tovább megyünk. És ahogy véget is ért a pörgetés, már meg is szűnt
az eddigi ventilátorhang is. Ezeket az értékeket kaptuk a Crystal Disk Markkal. Haladjunk tovább. Ahogy mondtam, irodai célra teszteljük, úgyhogy a PC Marknak van egy olyan tesztje, ami nagyjából szimulálja ezt az irodai tevékenységet, képeket nyit, videót játszik le, táblázatba írkágat, szövegszerkesztőbe írkágat, úgyhogy ezt próbáljuk elindítani és megfuttatni rajta. Nézzük meg, és mellette itt fogom hagyni azért, hogy látszódjon, hogy mennyire hajtja meg ez a processzort. Ilyen picikébe letesszük ide. Futtassuk meg, nézzük meg. Elindult a teszt. Ez egy majdnem fél órás kör lesz, úgyhogy ezt most hagyjuk, és így gyorsító be fogom nektek játszani. Amint látjátok, egyébként a jó öreg LibreOffice-t használja az Office irodai táblázatkezelő szövegszerkesztős feladatokhoz, és továbbra is csöndes. Ha ide teszem, nem hitelesített, tudom, ez a telefon, mint decibel mérő, de nem is 1 méter távolságból teszem oda, mint egyébként kellene az zajforráshoz, akkor megnézhetitek, hogy így is egy nagyon alacsony értéket kapunk, hogy gyakorlatilag közvetlenül a közelébe teszem, és hát egy nagyon alacsony súgásunk van. – 23-24 decibeleket mérek, amikor nem beszélek. Íme, tehát valóban a szerkezet csendes. Kivárjuk a teszt végét, aztán megnézzük az eredményeket. Egy ilyen 4983 pontot kaptunk, ez szerintem nem is egy rossz érték. Ha megnézzük az adott kategóriákra, ezeket a pontszámokat kapta az eszköz. Úgyhogy abszolút használható az irodai célra, mert ha nézzünk online eredmény összehasonlítást, akkor azt fogjuk látni, hogy hát itt ismét kapunk részpontszámokat. Azt látjuk, hogy azért ez így benne van a görbének majdnem a közepében, és hát így lehet, hogy ránézésre rossznak tűnik, hogy majdnem 1000 ponttal kevesebbet kaptunk az Office Laptop nevezetű eszköztől, de ha megnézzük, azért ebben az Office Laptopban egy i7 1360p van, úgyhogy azért ahhoz képest ezek az eredmények szerintem teljesen jók, úgyhogy nem kérdés, hogy ez abszolút használható irodai célra ez a gép. Ha már itt tartunk, nézzük egy kis netezést, ugye ez most nem Wi-Fi teszt lesz, a túloldalt van felszerelve egy AP-nk Wi-Fi 7-es, tehát ő a Wi-Fi 6-ot fogja kezelni, rajta csücsül vagy 30 darab okos eszköz, meg még jó pár mobiltelefon, amikkel éppen most is mindenkit forgalmaz, tehát egy ilyen igazi való élettesztet fogunk kapni, hogy mégis milyen eredményre számíthatunk. És ez még így is nagyon szép érték lesz, tehát az ugye másik szoba, és hát közben mindenféle forgalom zajlik a hálózaton, úgyhogy meg kell küzdenie, hogy ő is kapjon egy kis időt, amin dolgozhat, és hát gyakorlatilag ezt az 500-700, teljesen jó értéket fog ez hozni. Valószínűleg, ha kinyitnám az ajtót, kicsit még jobbat kapnánk, de teljesen korrekt értékek ezek így. Maga az eszköz egyébként ugye Wi-Fi sebességben jóval többet tud, hisz ha megnézzük, ez ugye egy 160 MHz csatorna szélességre képes Wi-Fi 6-os AIS 200-as kártya, tehát ez gyakorlatilag csak annyi, mennyi éppen jutott neki, tehát ez itt látható az eszközkezelőben is. Váltok egy Wi-Fi-t, és akkor egyet másolunk is, mert így is el akartam magamnak menteni ezeket a ide töltött tesztprogramokat, és a Windows Update fájlokat meg innen törölgetjük. Egy gyors másolás még a hálózaton, hát ez így 4 GB környékén lesz így ránézésre. Ezt szeretnénk felmásolni a 192, 168, 30, nem, hogy ez a gépelés 2-es című nasra, beírom az adataimat, egyre ide az áthozat mappába beillesztem őket. Hát ennek a túloldalán egy sima HDD csücsül, úgyhogy nagyságrendileg ennél nagyobb sebességet nem fogunk mérni.
mint amit itt látunk eredményben. És akkor most fogjuk kipróbálni azt, hogy alkalmas-e arra, amire nem találták ki, nem erre találták ki. Megnyitom, és aztán meglátjuk, megmutatom nektek, hogy mit próbálok erre rátelepíteni. Cubes OS. Így van, erről volt videó a csatornán, egy Cubes OS-t próbálok majd erre a gépre telepíteni, aztán megnézzük, hogy egyáltalán fölmegy rá, és ha fölmegy, akkor valószínűleg már jó tempóba fog egyébként futtatni. Itt mindig az a kérdés a Cubes OS-nél, hogy az adott hardware-re fölmegy-e. Ha fölmegy, akkor ez a memória 32 GB már elég ahhoz, hogy ezt szedje a lábát, a gyors SSD megfelelő lesz, processzorból is. Tulajdonképpen arra, amire én használom a Cubes OS-t, általános célra arra tökéletes lesz. Na, erre még visszatérünk. És a Secure Bootot oké is van kapcsolva. Akkor azzal nincs tennivaló, mehet. Jó. A első lépés, sikerült kiírni a pendrive-ot, jó? Bíztató képernyő. Keressük meg akkor a... Ott van, magyar nyelvet, Magyarország, és tovább. Rendben, folytatni szeretnénk. ZY a helyén van, ezt megnéztük. Rendben van. Itt az SSD-nk. Rendben van. Kijelöltük. Hát most nem kell titkosítani az adatainkat. Haladjunk egyszerűen. Kész. Csapjuk le teljes egészében. Az összes törlése. Teljes egészében legyakjuk. KP. Teszt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Teszt 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tudjátok, a szokásos felhasználó. Dur. Hát én azt mondom, adjunk neki. Hadd pörögjön. Hát bejelentkező képernyő. Ez bíztató. Úgy tűnik, hogy sikerült rá felszuszakolni. Nem mondom, hogy nagyon gyorsan ment föl rá, de hát tudjuk is, ezért a Cubes OS szereti a vasat maga alatt. De utána már teljesen jól működik. Nézzük meg még, hogy... még itt a kezdeti indulások. Ezt még ki kell várjuk. Na nézzünk egy Firefox indulást. Mondjuk a Work Cube-ból. Mennyit alatt történik meg? Páty, már itt is vagyunk. Menjünk fel mondjuk a YouTube-ra. Nem, Reddit-re. Hogy... Akkor mégiscsak a YouTube-ra. Oké. Kell pánik. Kérem szépen, Cubes OS faszán működik ezen a kis gépen. Királyság.